Várjál! Látni úgy kell. Ember! Majdnem látom! Ültessük le, gyere! Ember! Várjál, látom! Készen vagyok! Jó! Nézd meg, milyen szép kilátás van arra, gyere, üljél le velem ide! Látom, csak a szemüvegemet kérem. Na, nem kell, hogy látsz. Jobban látnék! Volt már rá nagyon sok eset. Mondok ezt, nem várjál! Gyere, így már sokkal könnyebb egyensúlyozni. Anyuk benne, finom voltál most. Ja, tudom, bazdmeg, tudom. Igen. Két fröccsön. Kollega van.